23. epizód, amiben arról mesélek, hogy hogyan változott a gyerekek magyar tudása a magyarországi nyaralásunk alatt. Ez itt a Finnország felé félúton, a Történetmesélő Podcast. Lapföld kapujából, Rovaniemiből mesélek neked a forró szaunák és a hidegvízű tavak országáról, és arról, hogy milyenek a hétköznapok az északi sarkörön. Amikor erre az epizódra készültem, visszahallgattam, hogy mit mondtam korábban a gyerekek kétnyelvűségéről és a nyelvfejlődésükről. Ezt a 14. epizódban mondtam el, hogyha nem hallottad, akkor keresd, visszahallgasd meg. Érdekes volt visszahallgatni, hogy milyen gyorsan, mennyi idő eltelt azóta, mióta utoljára erről a témáról beszéltem, hiszen a 4,5 éves Inari, most már 6 éves, az akkori picink, aki akkor még 14-15 hós volt, most pedig 2,5 éves. Nyilván a nyelvhasználatuk vagy a beszédkészségük is sokat fejlődött ez alatt, az idő alatt. Úgyhogy mielőtt a magyarországi nyaralásra rátérnék, röviden elmondom, hogy hol tartunk most, hogy beszélünk most, illetve hogy milyen volt a fiúk magyarja, mielőtt elmentünk Magyarországra. Azt említettem, hogy Inari kizárólag finnül hajlandó beszélni velem, vagy finnül volt hajlandó beszélni velem. Én ezt nem erőltettem, vagy nem akartam ezen addig változtatni, amíg nem jártuk meg Magyarországot, mert hogy megértettem, hogy benne van valamiféle gát a magyar nyelvvel kapcsolatban, és arra gondoltam, hogy ezt nem fogjuk tudni itt Finnországban leküzdeni. Úgyhogy bármennyire is izgultam időnként, hogy most akkor tényleg hogy fog tudni egyáltalán magyarul beszélni, vagy mennyire lesz hatással a magyar nyelv tudására az, hogy 3 évig nem voltunk Magyarországon, őt ez alatt, a 3 év alatt sokkal kevesebb nyelvi hatás érte, de arra a végkövetkeztetésre jutottam, hogy ezen változtatni úgysem tudok, ezen keseregni teljesen fölösleges, arra koncentrálok, ami előttünk van, és az a próbálok megfőzni, amink van. Mielőtt Magyarországra mentünk, sokat beszélgettünk Inarival arról, hogy ő is szeretne most már magyarul beszélni, és hogy Magyarországon magyarul beszélnek, és hogy vele is mindenki magyarul fog majd beszélni, és hogy azért is megyünk Magyarországra, hogy az ő magyar nyelvtudása is fejlődjön. Tehát ebben megegyeztünk, ebben megállapodtunk az utazás előtt, hogy amíg Magyarországon leszünk, akkor ez lesz a fő feladat, vagy ez lesz az egyik legfontosabb, hogy az ő magyarja fejlődjön, de próbáltam nem nyomasztani ezzel, nem csatoltam én ehhez semmiféle elvárást, nem akartam jobban stresszelni ezzel az egészen annál, mint ahogy ő maga izgult szerintem emiatt, az egész magyar miatt. Egyszerűen csak megegyeztünk abban, hogy hogyha Magyarországon leszünk, az egy jó alkalom arra, hogy ő is fejlessze a magyar nyelvtudását, és ne csak megértse, amit mondok neki, hanem ő is ki tudja magát fejezni magyarul. A picink pedig, aki amikor utoljára beszéltem róla, még tényleg csak 1-2 szót pötyögött, most már azért finnül egészen aktív lett, inkább így mondom, mert még mindig nem beszél mondatokban, és gondolom, hogy a beszéde a kortársaihoz képest még mindig egy kicsit talán kevésbé fejlett. Úgyhogy vele kapcsolatban aztán semmilyen nyelvi elvárásom nem volt az utazásunk előtt, annál is inkább, mert azt gondoltam, hogy ha Inarinak kicsit késői ez az utazás, vagy hát neki jobban
hiányzik az a 3 év, ami kimaradt, ugyanakkor a picinknek éppen kapóra jött most ez a magyar út, hiszen az ő beszéde az mostanában kezdett úgy igazán beindulni, és ő még abban a korban van, amikor még könnyedén szívja magába ezeket a akármilyen nyelvű szavakat, és még nem csinál ebből különösebb problémát. Nem mondom, hogy nem volt bennem szorongás emiatt az egész magyar nyelv miatt, mert több helyről is megkaptam az elmúlt időszakban, burkoltan, vagy akár egészen nyíltan, hogy az, hogy a gyerek nem beszél még magyarul, bár 6 éves lesz most már, az az én hibám, mert hogy én nem kényszerítem őt arra, hogy magyarul beszéljen, vagy hogy én nem vagyok jobb magyar tanár, vagy hogy én nem teszek meg mindent azért, hogy ő magyarul is beszéljen, mert hát micsoda dolog az, hogy egy magyar anyanyelvű gyerek nem beszél magyarul. Nem mondom, hogy ezek a vélemények nem voltak rám hatással, annak ellenére, hogy én a lelkem mélyén még mindig azt gondolom, vagy azt gondoltam, hogy lehet, hogy más gyerekekkel működik az, hogy erőltetik náluk, hogy már pedig, ha én magyarul beszélek hozzád, akkor neked magyarul kell válaszolni. Az én gyerekeimnél ez nem működik, és én továbbra is ragaszkodom ahhoz az elképzelésemhez, hogy a magyar nyelv az nálunk nem lesz ez egy ilyen kötelező elvárás, vagy egy ilyen kötelező rossz, amit minden áron beszélni kell tökéletesen és akadémiai szinten, hanem én továbbra is azon az állásponton vagyok, hogy biztos vagyok benne, hogy a fiúk meg fognak tanulni magyarul, és egyáltalán nem várom el tőlük, hogyha mi Finnországban élünk, és őket a finn nyelv veszi körül, akkor ők nem tudom én milyen extázisban legyenek a magyar nyelv miatt, és ők ilyen, nem tudom én milyen szuper-hiper magaslatokban fejezzék ki magukat magyarul. Azt gondolom most, hogy ez akkor fog megtörténni, hogyha a jövőben valamilyen okból kifolyólag hosszabb időt fognak tudni eltölteni Magyarországon, vagy magyar, teljesen magyar nyelvi környezetben. De szerintem ez egy irreális elvárás. Vagy nem látom igazából értelmét most annak, hogy én itt egymagam erre egy teljesen rácsavarodjak, hogy már pedig a teljes magyar kultúrát, a magyar meseirodalmat és az egész magyar nyelvet én egymagam itt Rovaniemiben ücsörögve átadjam a gyerekeknek. Szóval volt bennem izgalom, hogy mi lesz, hogy hogyan fog ez az egész alakulni, de próbáltam nem mutatni, és Inarival nem éreztetni a saját szorongásaimat, hanem igyekeztem egy ilyen nagyon laza, elvárásoktól mentes környezetet biztosítani neki, hogy tényleg a saját maga tempójában, a saját érzéseit követve kezdje el a magyar beszédet, és úgy használja, vagy úgy fejlesz a magyar tudását, ahogyan az neki jól esik, és ahogyan az neki természetesen jön. Az első 1-2 hétben láttam rajta, hogy nagyon kínlódik, hogy kicsit úgy sokkot kapott, hogy minden magyar körülötte, hogy mindenki magyarul beszél, minden magyarul van, és bár ő érti, hogy miről van szó, vagy legalábbis a nagy részét értette annak, ami körülötte zajlott, de hát nem tudott magyarul válaszolni. Lehet, hogy én azért is vagyok vele ennyire megértő, mert pontosan emlékszem arra, hogy én hogy tanultam a fint, és nekem legalább annyira nehéz megtanulni, vagy használni a finn nyelvet, mint amennyire szerintem neki nehéz a magyar nyelvet használni, még akkor is, hogyha ezt kis magzatkora óta hallja, és a szótanulással, vagy a nyelvtanulással önmagában nem kell időt töltenie, de a nyelvhasználat az neki is egy kihívás. És én pontosan átéreztem és értettem, hogy min megy keresztül, amikor nagymamája, vagy a nagynénje, vagy bárki körülötte magyarul szólt hozzá, ő automatikusan először mindenre finnül reagált, és aztán persze ezt senki nem értette körülötte. Én igyekeztem nem közbeavatkozni, és ezt elmondtam anyuéknak is a legelejétől fogva, hogy nem akarom a tolmács szerepét játszani, nem nagyon akarok fordítani kettejük, vagy hármójuk között, mert
mert hogy akkor, ha, tehát nem akartam, hogy a Inari rám támaszkodjon, hanem azt szerettem volna, hogyha ő maga boldogul, mert hogy ez is része a nyelvtanulásnak, hogy igenis éreznie kell az elején ezt az elveszettséget, és éreznie kell, hogy ő maga képes arra, hogy megszólaljon, és hogy egyre jobban kifejezze magát, mert hogyha én mindig beleavatkozom, akkor ez a nyelv soha nem lesz az övé. Úgyhogy az első egy-két hét az mindenkinek nehéz volt. Nehéz volt a gyereknek, mert bár szeretett volna magyarul beszélni, de természetesen finnül reagált azonnal mindenre, és nehéz volt anyunak meg a tesómnak is, mert hogy hát nem értették, hogyha én nem voltam ott, akkor nem értették, hogy mit mond a gyerek. Az még hozzátartozik a történethez, hogy úgy állapodtunk meg, hogy az estéket Inari anyukámnál fogja tölteni. Én a picivel az én lakásomban aludtam, Inari pedig lent aludt a maminál, a mi lakásaink egymás mellett vannak, úgyhogy ezt könnyű volt kivitelezni. És hát volt benne egy praktikum is a részemről, mivel a két gyereknek még eléggé más a biológiai órája, tehát szerettem volna, hogyha nem kell nekem mind a kettővel este kínlódni, hanem egy kicsit könnyebb az altatás, és szerettem volna, hogyha Inarinak és anyukámnak meg a tesómnak, amikor otthon volt, van egy olyan ideje, amikor csak ők vannak, és én nem vagyok ott, és ők azt csinálnak, amit akarnak, és úgy beszélgetnek egymással, ahogy tudnak, meg ahogy akarnak. Szóval, ahogy ezt várni lehetett, az egész egy kicsit döcögősen, nehezen indult, de aztán szépen lassan, szinte észrevétlenül elkezdett az a magyar nyelv aktivizálódni, és Inari egyre többet és többet szólalt meg magyarul, egyre bátrabb lett. Nagyon sajnáltam, hogy nem tudtam neki gyerektársaságot szervezni erre az időszakra, mert az lett volna talán a legjobb, hogyha a saját kortársaival tud együtt játszani, és tőlük szedi föl a magyar nyelvet, vagy a velük való játék során szinte észrevétlenül kezd el magyarul beszélni. Mivel az én barátaim legtöbbjének már idősebb gyerekei vannak, még ugye tartott, mikor mi május végén hazaértünk, akkor még bőven tartott az iskola, vagy mentek még ugye a dolgos hétköznapok, tehát nem volt még nyári szünet, ezért például akkor, amikor mi mondjuk kint voltunk a játszónap közben, akkor nem volt ott senki, mert a gyerekek iskolába, óviba voltak, tehát nehéz volt így gyerektársaságot szervezni a fiamnak, de azért próbálkoztunk, ráéreztünk aztán, ahogy kiismertük a helyiek rutinját, például akkor kezdtünk, vagy akkor is elkezdtünk kijárni a játszóra, amikor a többiek ott megjelentek, tehát én mit tudom, én fél öt körül, ugye, ahogy megérkeztek az oviból, és akkor igyekeztem én is úgy szervezni a napunkat, hogy olyankor mi is kint legyünk a játszón, hogy Inarinak legyen, ha máshol nem, legalább ott legyen alkalma egy kicsit ismerkedni, egy kicsit gyakorolni. Az elején nagyon bátortalan volt, oda jött hozzá például egy kislány, nagyon aranyosan bemutatkozott, és kérdezte, hogy és téged hogy hívnak, mi a neved? És szegénykém annyira izgult, hogy a saját nevét se tudta kinyögni, pedig hát ugye semmi más nem kellett volna mondani, csak azt. Aztán azért mindig mentünk, mindig próbálkoztunk, és ahogy az idő haladt, egyszer csak ezek a gátak elkezdtek szépen lassan leomlani, és azt vettem észre, hogy Inari egyre bátrabban és egyre jobban beszél magyarul. Először csak szavakat, tehát az volt talán az első, hogy amikor ezekben a kis rövidebb hétköznapi párbeszédekben kérsz enni, éhes vagy, szomjas vagy, szeretnéd azt, menjünk-e ide, menjünk-e oda, akkor ő elkezdett ezekre magyarul reagálni, tehát igen, nem, kérek vizet, vagy kérek jégkrémet, vagy nem vagyok éhes, stb. És aztán innen kiindulva elkezdett rövid mondatokban először magáról, vagy a saját érzéseiről beszélni, és aztán innen pedig eljutottunk oda nagyjából július elejére, tehát egy ilyen bő hónap alatt,
hogy már mindenféle stressz és izgalom nélkül tudott beszélgetni bárkivel, tehát akár idegenekkel is magyarul, és nekem nem kellett ebbe beavatkoznom, vagy nem esett pánikba attól, hogyha nem voltam ott mellette. Sőt, arra is nyitott lett, hogy ilyen kis helyzet gyakorlatokat csináljunk, tehát, hogy megkért például, jó, ebbe belejátszott az is, hogy az időnk nagy részében én voltam egyedül a két gyerekkel. Sokszor találtuk magunkat olyan szituációban, hogy nekem a picit kellett felügyelnem, vagy fognom, vagy a babakocsia miatt nem tudtunk valamit megközelíteni, és ezért Inarinak egyedül kellett feltalálnia magát. Tehát, hogy akkor se tudtam volna ott lenni mellette, hogyha akartam volna, de nem is akartam, és szerencsére ő ebben partner volt, úgyhogy például ilyeneket csináltunk, hogy bent voltunk a városban, és persze akkor jutott eszébe, hogy neki pisilnie kell, akkor elmentünk a nyilvános WC-hez, ahova természetesen 20 millió lépcső vezetett lefelé, tehát mondtam, hogy a pici ült a babakocsiba, mondtam, hogy teljesen kizárt, hogy én itt most akkor onnan kiszedem, és mi együtt levonulunk csak azért, hogy Inari pisilhessen, úgyhogy odaadtam a kezébe a pénzt, és mondtam, hogy jó van, kisfiam, akkor menjél le, átvettük, hogy mit kell mondani, hogy hogyan kell köszönni, és akkor lement, és ő egyedül elintézte ezt, vagy bement a pékségbe, vagy valamilyen boltba venni magának valamit, fölszállt egyedül a helyi járatra, megmutatta a bérletemet, míg én a hátsó ajtón fölszálltam a babakocsival. Én maximálisan meg voltam elégedve azzal a fejlődéssel, amit azért egy viszonylag rövid idő alatt elértünk, mert hát azért hogyha arra gondolsz, hogy kicsit kevesebb, mint 2 hónapot voltunk otthon, azért az, hogyha a 3 év lemaradását nézzük, akkor ahhoz képest a 2 hónap az igen kevés, de én azt gondolom, hogy sikerült végső soron kimaxolnunk a lehetőségeinket. Annak ellenére, hogy az elején például azt mondta nekem Inari, hogy anya, én értem, hogy mit mondasz, de ez a magyar nyelv, ez nagyon furcsa. Tudod mit? Maradjunk annyiban, hogy én meghallgatlak, én megértem, amit mondasz, de én nem akarok magyarul beszélni. És mondtam neki, hogy tudom, hogy érzel, mert én ugyanígy érzek, és ugyanígy éreztem a finn nyelvvel kapcsolatban, de te egy nagyon okos, ügyes kisfiú vagy, és én biztos vagyok benne, hogy minden gond nélkül meg fogsz tudni tanulni magyarul, és nagyon jól fogsz tudni magyarul is beszélni, csak legyél még egy kicsit türelmes, legyél kitartó. És aztán ennyibe maradtunk, és hát ahogy mondtam, aztán sikerült átlendülni a holdponton, és bizony, hogy nem csak, hogy szépen elkezdett beszélni magyarul, hanem azt vettem észre, hogy választékosan is beszél. Most nem tudok erre példát mondani hirtelen, de hogy nem csak az ilyen alap szavakat vagy kifejezéseket mondogatta, hanem tényleg, mint a szivacs elkezdte magába szívni a magyar nyelvet, reklámokból, meg ilyen magyar nyelvű YouTube videókból, meg én nem is tudom, hogy honnan kezdett el szavakat mondani, amiket biztos, hogy nem tőlem hallott, és nagyon ügyesen elkezdte beépíteni a saját nyelvhasználatába ezeket a kifejezéseket. Ahhoz képest, hogy a megérkezésünkkor tényleg jószerivel egy szót se tudott kinyögni magyarul, annyira meg volt illetődve, egy hónap után a nyelvi humort is nagyon jól tudta használni, tehát, hogy nagyon jól érezte, hogy mik azok a kifejezések, amik viccesek, vagy hogy tud másokat megnevettetni. Tudott ironizálni magyarul, kicsit szarkasztikus lenni. Igazából akkor nyugodtam meg teljesen, amikor ezt felfedeztem a magyar beszédében. Lehet, hogy a kiejtése még nem tökéletes, és lehet, hogy nem szaval Petőfit, mint ahogy én szavaltam annak idején, és lehet, hogy ő soha nem fog mondjuk Finnországban folyékonyan magyarul beszélni, de ott van ez a magyar nyelv is nála, és biztos vagyok benne, hogyha még több időt kap és lehetőséget a gyakorlásra, akkor ezt a nyelvet is még magasabb szintre fogjuk tudni fejleszteni.
Nem csak külföldön élő, hanem magyarországi kortárs szülőktől is sokszor látom, tapasztalom azt, hogy próbálják azokat a meséket, rajzfilmeket, könyveket átadni a gyerekeiknek, amiket mi felnőttünk, amiket mi szerettünk annak idején. Én nem tudom, én valahogy ezt sose éreztem a magaménak ezt a szemléletet. Nem tudom pontosan megmondani, hogy miért. Talán lehet, hogy azért, mert hogy oké, hogy van bennem is egyfajta nosztalgia, mondjuk a régi meséket vagy rajzfilmeket látva, de azért én emlékszem rá, hogy volt közöttük egy csomó mese, ami engem már akkor se érdekelt. Tehát nem azért néztem mondjuk a Pida Megmestert, azt kifejezetten utáltam, vagy nem tudom már melyik rajzfilmeket, tehát hogy nem azért néztem ezeket a meséket, mert hű, de nagyon imádtam őket, hanem azért, mert ez volt. És ugye akkor még nem volt Netflix, meg internet, és akkor vagy ezt néztem, vagy nem néztem semmit, és hát akkor persze az ember inkább nézte a tévét, mint hogy nem. De hogy én nem gondolom azt, hogy főleg úgy, hogy mi nem is Magyarországon élünk, de talán még akkor se, hogyha Magyarországon élnénk. Tehát én nem gondolom azt, hogy az én 6 éves gyerekemet 2022-ben ugyanazokkal a mesékkel, vagy könyvekkel kellene támadnom, vagy nem tudom, vagy ugyanezeket a sztorikat kellene ráerőltetnem, mint amin én nőttem föl a 80-as években. Hát azóta rengeteget változott a világ, és szerintem a mai gyerekek is teljesen mások, mint amilyenek mi voltunk akkor. Úgyhogy én próbáltam, mit tudom én, például a tényleg azokkal a dolgokkal, amiket én nagyon szerettem. Néztük, vagy olvastam neki a Vukkot, a kis Vukkot, de különösebben nem ragadta meg a fantáziáját, vagy volt egy ilyen képes könyvem, ilyen kemény táblás a TV Maciról. Na, a TV Maci az úgy valamennyire átment, azt akkor nézegettük többet. De hogy úgy azok a klasszik magyar mesék, vagy népmeséket még igazából meg se próbáltam neki mondani, mert hogy hát azokban a mesékben vannak olyan szavak, meg olyan kifejezések, amik már annak idején is távol álltak tőlünk, városi gyerekektől, de hogy most hogy fogom neki elmagyarázni, hogy mit jelent a, mit tudom én, a suba, meg ezek a tényleg például ezek a népi kifejezések, meg az egész népi életmód, azért ezt átadni egy Finnországban élő magyar gyereknek szerintem elég nehéz, és nem is tudom, nem is vagyok benne biztos, hogy ezt most ennyi idősen kellene megtenni. Úgyhogy én próbálkozom mindig, tesztelgetem ezzel azzal, de én azt vettem észre Inarin, hogy ő ezekre a úgymond régi dolgokra nem nagyon fogékony. Viszont, tehát a Bogyó és Babóca se volt nála például egy nagy siker, a Pici se nagyon kapott rá, volt egy időszak, amikor ugye elnézegették, de különösebben nem voltak oda érte. Nagyon nehéz is persze innen 3000 kilométerről követni ezeket a úgymond trendeket, hogy nincs körülöttünk magyar gyerek, nem nézzük a magyar tévét. Tehát, hogy nehéz is tudni, hogy most akkor éppen mik azok a mesék, vagy mondókák, amik éppen otthon mennek. De hogy én azt hiszem, hogy én nem is nagyon akarok ebbe túl sok energiát fetszölni jelen pillanatban, hogy ezt erőltessük. Az Inarinak a mesék helyett nagy kedvence Varró Dani, és a Varró Dani féle versikék, meg kismesék. Nem tudom, hogy hány gyerek van még ezzel így otthon, de hogy például ezt nagyon szereti, úgyhogy ezt szoktuk olvasgatni. Inkább az ilyen természetről szóló, állatokról szóló, kicsit ilyen tudományos, és most értem ez alatt, hogy persze a gyerekeknek szóló tudományos könyvek érdeklik jobban, finnül is ezeket szereti, időjárásról, állatokról, dinoszauruszokról természetesen, úgyhogy próbálom inkább a magyar nyelvű könyvekkel, mesékkel is ezt a vonalat követni, amennyire tudom. És mivel nagyon nehéz ugye innen messziről magyar nyelvű mesekönyveket beszerezni, pláne úgy, hogy nem is
ezen a klasszik vonalon haladunk, tehát nehéz eldönteni így a online boltokban tallózva, hogy most az a könyv, amiről mondanak valamit, meg van, látom a borítóját, hogy ez valójában milyen, és vajon tetszene neki vagy sem. Úgyhogy megragadtuk az alkalmat, hogy otthon voltunk, és bementünk a gyerekkönyvtárba, beirattam Inarit a gyerekkönyvtárba, hogy legyen alkalmunk egy kicsit ismerkedni a magyar, nem is a magyar gyerekirodalommal, inkább a magyar nyelven elérhető gyerekeknek szóló könyvekkel. Azt nagyon sajnálom, hogy a könyvtárban nem tudtunk most több időt tölteni, mert ott programok is voltak a gyerekeknek, meg egyáltalán az a környezet az egy kicsit tudta volna talán pótolni azt a hiányzó gyerektársaságot, amit említettem az elején, hogy ugye ez nekünk nem volt meg, de sajnos nem tudtam én se 20 felé szakadni, és mondjuk 40 fokos nyári kánikulában nem a könyvtárban töltöttük a legtöbb időt, hanem inkább a strandon, de azért onnan is sikerült értékes vagy jó kis impulzusokat szereznünk, és hoztunk ki könyveket magyarul, amik Inarinak nagyon tetszettek, és akkor ezeket olvasgattuk, természetesen ilyen különböző bogarakról szóló könyveket olvasott a dinoszauruszok mellett előszeretettel. Az nekem is szórakoztató volt, hogy olvastunk a könyvben a különböző hangyákról, a szarvasbogárról, meg a ganajtúróbogárról, szúnyogokról, méhekről, darazsakról, és akkor elmentünk sétálni, ott van a közelünkben egy erdő, oda elmentünk sétálni, és akkor ott láttuk azokat a bogarakat, vagy egy részét annak, amiről a könyvben olvastunk, és akkor ezeket a szavakat is Inari elkezdte használni. Egy csomó ilyen kifejezést összeszedett magyarul, és anyukám mesélte, hogy ez már az utunk, vagy a nyaralásunk vége felé volt, hogy egyik este megnéztek valami videót a YouTube-on együtt, talán valami vulkánokról, vagy árvízről, már nem is tudom, hogy mi volt, valami ilyen témája volt, nem magyar nyelvű videó volt, hogyha jól emlékszem, de aztán Inari elkezdte anyukámnak így ezt elmesélni magyarul, vagy úgymond lefordítani, hogy mi az, amit látunk, és hogy működnek a vulkánok, meg minden, amit ebben a témában finnül már összeszedett itt az esti mesék folyamán, mert hogy a férjem inkább ilyen könyveket szokott neki finnül olvasgatni, és kevésbé meséket, mert hogy ez érdekli. Ezeket a szavakat, vagy ezt a tudást, ami benne finnül megvan, ezt például le tudta már fordítani magyarra, és át tudta adni. Úgyhogy megint csak bebizonyosodott az, amit azért már eddig is sejtettem, hogy az én gyerekem vagy gyerekeim vagy a más rugóra jár, mint a nagy átlagé, és a helyet, hogy tudom, a magyar népmeséket erőltetném neki, akkor megyünk a bogarakkal, meg a dínokkal, és megpróbálok majd azokból a könyvekből online beszerezni, amiket a könyvtárban is olvasgattunk, és ezeket megvenni itthonra is. Amíg a család és a barátok javarészt arra koncentráltak, hogy Inari hogy boldogul a magyar nyelvvel, addig a picing sutyiban a fű alatt szinte észrevétlenül szedte magára a magyar szavakat, a magyar nyelvet. Vele szemben tényleg nem volt semmilyen elvárás, hogy milyen szinten kellene vagy nem kellene neki magyarul tudnia az utunk végére. Tényleg csak őt csak hagytuk, hogy figyeljen, hallgasson, tanulja a magyart úgy, ahogy tudja. Teljesen magától szuperszonikus sebességgel kezdte el a körülötte hangzó szavakat, tárgyak, emberek, állatok neveit beépítenie a nyelv használatába. Teljesen önállóan
elkezdett Ejti helyett anyának hívni, és akkor, hogyha hízelegni akart, akkor például kifejezetten magyarul beszélt a már a maga szintjén hozzám, tehát hogy már azt is megértette ennyi idősen, vagy oda is eljutott, hogyha valamit szerette nálam elérni, akkor, hogyha ezt teljesen magyar nyelven teszi, akkor nagyobb eséllyel jut célba, mint hogyha finnül mondaná. Úgyhogy az ő magyar nyelvtudásai szerintem nem is, azt föl se tudom még mérni, mert ugye ezért nem beszél még olyan sokat, hogy mi van a felszín alatt, azt nem tudom, de ami kijött belőle, az is egy tényleg egy ilyen hiper-szuper fejlődés volt ezen a rövid időszak alatt, és ugye mondtam, hogy amikor elindultunk Magyarországra, akkor nagyon kevés magyar szót használt, és oda jutottunk, hogy amikor most visszament az oviba, akkor kellett vele adnom egy kis finn-magyar szószedetet, hogy az óvónők nagyjából értsék, hogy miről beszél, mert hogy most olyan szinten elkezdte keverni a magyart a finnel, annyi magyar szót használ a hétköznapokban, hogyha nem érted a magyart, akkor úgy nehéz érteni, hogy mit akar a gyerek tulajdonképpen. Úgyhogy most az óvónénik szegénykék kicsit magyarul tanulnak, mert különben nem tudják követni, hogy miről magyaráz. Mielőtt hazajöttünk volna, kérdeztem Inaritól, hogy na mi lesz most akkor ezzel a magyar nyelvvel? Fogunk-e otthon is Finnországban magyarul beszélgetni? És először azt mondta, hogy hát nem nagyon szeretne, mert hogy hát, hogyha otthon leszünk újra Finnországban, akkor nem lesz szükség a magyar nyelvre, mert mindenki érteni fogja, amit beszél. És mondtam neki, hogy jó, ez igaz, de hogyha emlékezzél, hogy milyen nehéz volt elkezdeni magyarul beszélni, és hogyha nem használod a magyart, akkor el fogod felejteni. Kárba veszik ez a rengeteg energia, amit most befektettünk, és akkor elgondolkozott egy kicsit, és mondta, hogy hát igazad van, jó, hát akkor maradjunk abba, hogy fogok veled otthon is majd magyarul beszélni. Pár héttel, hát most már talán lassan egy hónappal azután, hogy visszajöttünk a magyar nyaralásból, azért még mindig érződik a hatása az otthonlétnek. Nyilván, ahogy távolodunk majd ettől időben, úgy fog egy kicsit megint a magyarja megkopni, és visszaerősödni a finnye. Ez egy teljesen természetes folyamat, hogy amikor otthon vagyunk, vagy amelyik országban vagyunk, az a nyelv erősebb, és a másik az olyankor egy kicsit háttérbe szorul. Úgyhogy én nem akarok ezen különösebben problémát. Ez egy természetes folyamat. Megteszem a tőlem telhetőt, hogy próbáljam azért, vagy próbáljuk ezt a magyart azért kordában tartani. Azt vettem észre, hogy különösen a velem való beszélgetésekben Inari jobban ragaszkodik a magyarhoz. Tehát amikor, főleg esténként, amikor úgy van alkalmunk egy kicsit kettesben lenni, vagy amikor úgy ketten vagyunk, tehát amikor ez az anya-fia idő van, akkor tudatosan átvált magyarra, és akkor próbál, hát nem mindent magyarul, mert nyilván nem tud mindent magyarul mondani még mindig, tehát a bonyolultabb dolgokat finnül mondja, de látom rajta, hogy szándékkal kezd el hozzá magyarul beszélni, és igyekszik minél több mindent mondani magyarul. Most megint kéri, hogy olvassak neki magyarul, ezt az utóbbi időben nem nagyon igényelte, én nem akartam nála nagyon nyomatni, de most ő kérte, hogy hoztunk is otthonról egy-két magyar nyelvű könyvet, és kéri, hogy olvassuk együtt, meg a régi kedvenceket is újra elővettük. Annak is
is nagyon örülök, hogy az itteni magyar barátainkkal is próbál magyarul beszélni. Tehát ez a magyar nyelvhasználat, ez nem csak nekem szól, hanem úgy látszik, hogy ez most akkor tényleg kezd nála így kialakulni, hogy a magyarokkal magyarul, a finnekkel pedig finnül beszél. És én ebben nagyon támogatom, és kértem is az itteni barátainkat, hogy még akkor is, hogyha Inari finnül beszél, ne beszéljenek, ne válaszoljanak finnül, hanem próbáljuk meg legalább ezeken az alkalmakon, amikor találkozunk, próbáljuk meg megteremteni ezt a magyar nyelvi környezetet. Segítsünk a fiúknak abban, hogy a magyarjuk, ha nem is fejlődjön, de legalább szinten maradjon akkor, amikor nem Magyarországon vagyunk. Gondolkoztam most, hogy ugye a Magyarországon voltunk, meg ez az egész magyar nyelvűség, a magyar kultúra egy kicsit jobban fókuszba került az életünkben. Szóval gondolkoztam, hogy vajon milyen szerepe van ennek a mi életünkben mostanság, vagy hogy hogyan kellene ezt az egészet kezelni. Úgy gondolom, vagy azt vettem észre a nagyfiamon, mert hát a picin még azt még nem tudjuk, hogy ő hogy lesz ezzel az egész magyar nyelvvel. Ő még ehhez túl fiatal, de a nagyon azt vettem észre, hogy tehát, hogy nála ez a... Tényleg megint csak az én finnemhez tudom hasonlítani, hogy neki a magyar nyelv egy ilyen funkcionális nyelv, tehát, hogy a magyart akkor használja, vagy a magyar nyelvnek van egyfajta funkciója az életében, azt akkor használja, amikor a magyarokkal akarja magát megértetni, vagy valamilyen magyar tartalmat, vagy magyar embert akar megérteni, illetve hát a velem való kommunikációban, de szerintem ott is inkább azért, mert hogy tudja, hogy én ennek örülök, hogy ez nekem jól esik, hogyha ő magyarul beszél. Tehát én azt gondolom, vagy azt érzem rajta, hogy az ő anyanyelve az a finn. Az ő első nyelve, vagy a legerősebb nyelve a finn. És szerintem ez tök természetes tekintve, hogy Finnországban született, és Finnországban élünk, és finn nyelvűek a barátai, és az egész élete, minden, ami fontos vele kapcsolatban, vagy az ő kis életében, az mind finn nyelven történik. Tehát én nem hiszem, vagy nem is értem, hogy miért kellene ennek máshogy lennie. De azért ott van a magyar, hajlandó használni, nem zárkózik el előle, úgyhogy örülök, hogy eljutottunk erre a szintre, hogy most már kezd a magyarja is aktivizálódni, és most én az elkövetkező időszakban próbálom ezt a megszerzett nyelvtudást aktívan tartani, és aztán majd meglátjuk, hogy mikor tudunk újra Magyarországra utazni, és hogy az milyen változást hoz majd az életünkben, mert ahogy ezt már az előző epizódban is mondtam, és ahogy azóta eltelt még idő, egyre inkább azt gondolom, és ezt mások is mondják, nem csak én, hogy ez az egész nyelvhasználat, két vagy három nyelvűség, ez nem egy ilyen standard, kőbevésett dolog, hanem az élethelyzettel, a gyerekek korával, és egy millió minden mással együtt folyamatosan változik. Úgyhogy én ezért is nem vagyok hajlandó görcsölni rajta, folytatom azt a technikát, amit eddig is alkalmaztam. Nem kötelező. Én próbálom ezt az egész magyar nyelv használat, vagy magyar nyelv beszédet egy ilyen laza szinten tartani. Én nem akarom, hogy ebből valamiféle görcsösség vagy negatívum éri a gyerekeket. Beszélünk, amennyit tudunk, használjuk, amennyit tudjuk. Aztán majd, ahogy az életünk alakul, úgy fog ez is változni és alakulni. Ez volt a Finnország felé félúton legújabb része. Ha tetszett, amit hallottál, iratkozz fel a csatornámra, hogy ne maradj le az új részekről. Ha már feliratkoztál, akkor se dőlj hátra! Oszd meg a podcast linkjét másokkal is, hogy minél több ember rám találjon. Finnországról szóló olvasnivalóért és hasznos tippekért látogass el a somiblog.hu weboldalra. Friss megosztásokért kövesd a Finnország felé félúton Facebook oldalt, a történetekhez kapcsolódó képekért pedig az azonos nevű Instagram fiókot. A weboldalon és a Facebook oldalon keresztül üzenetet is tudsz nekem küldeni. Tarts velem a jövő héten is! Szia!